ugye azért jöttünk össze, egy nagyon érdekes történet, nagyon egyszerű. A Zsuzsa, itt van Konkó Zsuzsa testvérő, tulajdonképpen a Facebookon ismerte meg a Francois, de valaki magyar, kint Svájcból, ő kontaktálta őket össze, és akkor tulajdonképpen így került ő ide. Hogy ő Francois több felé volt így Európában, és akkor ide is mondott, hogy Győrben is miattatok. És én már hogy olvasgattam néhány írását, most 2 napja hallgatom, amiket mond, és tényleg fantasztikus, nem hirdetetni akarom meg ilyen emelni, de olyanokról beszélt, amit én így még nem hallottam. Hallottunk sok mindent, meg nem az, hogy valami fancy új dologról halljunk, hanem az valami, ami eredeti igazi dolog, és volt egy hölgy, tegnap előtt ott ült mögöttem meg, és sírt, és azt mondta, hogy még sok az evangéliumot így nem hallotta, és hát így fogadjátok sok szeretettel. Nem lesz semmilyen dicsőítés, egyet imádkozunk, és akkor utána fog beszélni. Úgy körülbelül 8 fele lehet, hogy abba fogja hagyni, azért, hogy legyen idő kérdezni is, jó? De még ma fel kell menni Budapesten valamit, tehát nem húzzuk el a tanítást az éjszakáig, hogy meghagyom valaki az ablakon. Úgyhogy körülbelül ez a dolog. Tehát ezt kérdezőség kérdések. Úgyhogy állapodok tereket, hogy összejöttünk a te nevedben, és köszönjük neked, Jézus, hogy ahol 2-3-an összejövünk, te ott vagy közöttünk. És Uram, téged akarunk hallani, Uram, és te vagy a legcsodálatosabb személy, akit megismerhetünk, és Uram, köszönjük mindazt, amit hoztál nekünk, Uram, és hálát adunk a Francois-ért is, hogy ide elhoztad, és Uram, köszönjük neked mindazt az áldást, amit már megadtál nekünk. Jézus Krisztus nevében, és drága Szentlélek, nyissad meg a szívünket, Uram, hogy lássunk téged egyre jobban, Uram, lássuk azt a valóságot, amit te teremtettél nekünk. Amen. Amen. Ja, bocsánat, Katona Zsolt, aki nem ismeri, ő fogja anyanyelvünkre fordítani. Well, thank you so much for the warm welcome. Nagyon köszönöm a meleg fogadtatást. It's so wonderful that we can meet brand new people, new faces for the first time. Nagyszerű találkozni új arcokkal először, és együtt barátkozhatunk össze. When I landed in Budapest a few days ago, néhány nap, amikor Budapesten leszállt a gépen, I came through from Poland. I was in Poland the last week. előtte Lengyelországba jártam. And when I landed at the station, I had to try and relate a Facebook photograph to real people. És amikor leszállt a gépem, akkor egy Facebookos fénykép alapján kellett beazonosítani azt az embert, aki lát. And it was so wonderful to meet Joseph and to meet Suzanne in Budapest and realize that we are no longer just friends on Facebook, we are now seeing one another in real life. Nagyszerű volt észrevenni, megismerni Zsuzsát és Józsit, és rájönni arra, hogy már nem csak a Facebookon keresztül vagyunk barátok, hanem élőben ismerhetjük meg egymást. At the moment I'm traveling through for 5 weeks through 7 countries in Europe. Jelenleg egy 5 hetes turnén vagyok, és különböző országait látogatom Európának. This is now the last week. I'm going to Amsterdam and tomorrow for our last conference and then back to South Africa. Ez az utolsó hét ebből a túrából, és megyek még Hollandiába, aztán meg Franciaországon át vissza Dél-Afrikába. I live in a small town called Hermanus, very near Cape Town. Nem messze Cape Towntól, a fogvárostól egy nagyon kicsi Hermanus nevű városból lakom. I'm sure you've heard of Cape Town since the FIFA World Cup. Biztos hallottatok a FIFA világbajnokság miatt erről a városról. It's a very long distance from here. Ez biztos nagyon messze van innen. But we live in a fantastic time where distance is cancelled with technology. De mi egy olyan csodálatos világban élünk most, ahol a távolság igazából a technológia miatt megsemmisülhet. I remember the first time years ago when I went to Kiev. My brother is missionary in Kiev. Emlékszem arra az alkalomra, amikor először Kievbe utaztam, mert a testvérem ott misszionárius. And immediately I bought a small SIM card for my telephone. És ott rögtön vettem egy SIM-kártyát a telefonomba. To connect with my wife Lydia. Azért, hogy a feleségemmel fel tudjam venni Lydiával. And I started typing a text message. Elkezdtem az SMS-t írni. And I was amazed for a moment, thinking, you know, this message is going in a Russian
country. És elkezdtem ezt elképzelni, hogy ez az üzenet egy orosz országból megy ki. And I can trust the technology that my message will not be lost in this world of Russian language. És bízhatom abban a technológiában, hogy ez az üzenet nem fog az orosz nyelvben elbukni. I try to imagine how many text messages are going now at the same time in the atmosphere. Próbáltam elképzelni, hogy milyen sok SMS mehet egyszerre ugyanabban az időben össze-vissza az And I don't have to worry that maybe my message will never reach my wife. Nem kellett attól félnem, hogy a feleséget az üzenet sosem fogja I can just send with confidence. hanem bizalommal el tudtam küldeni. And know that this message is going to go straight to Lydia. És tudtam, hogy ez az üzenet egyenesen Lidiához fog eljutni. And a few minutes later, wow, there's a message coming back from Hermanas. Néhány perc múlva ott volt az üzenet otthonról. And I realized if we can trust technology to connect us, És észrevettem, hogy bízhatunk a technológiában az ügyben, hogy összekössük. how can we possibly doubt that the creator of the universe connected us with himself? Akkor hogyan lehetséges az, hogy valaha is kételkedtünk abból, hogy az univerzumnak az alkotója ne kapcsolna össze bennünket? God is not hiding somewhere in outer space. Hiszen Isten nem rejtőzködik valahol a külső világegyetemben. The Hubble telescope will never discover him A Hubble teleszkóppal sosem tudjuk tudni felfedezni őt. because he's Emmanuel. Mert ő Immanuel. He's not far away from each one of us. Nincs messze egyikünktől sem. He's not more Emmanuel to the Jew than what he is to the Gentile. Nem jobban Immanuel a zsidó számára, mint amennyire a nem zsidó számára. God connected himself with the human race. Hiszen Isten összekötötte magát az emberiséggel. That makes religion a very, very poor substitute. És ez teszi a vallást egy igazából nagyon gyenge valamivé. Because religion will always try to connect man with some unknown God. Mert a vallás mindig az embert valamiféle ismeretlen Istennel akar And we think összekötni. that we have to invent God. És aztán azt gondolja, hogy nekünk We have to imagine God. el kell képzelnünk az Isten. But the truth is, De az igazság az, God imagined you. hogy Isten képzelt el téged. God invented you. Ő fedezett fel, ő teremtett téged. You are his workmanship. De az ő teremtése vagy. And in Christ, God connected himself with mankind. És Krisztusban az emberiséggel kapcsolatba került, összekötötte magát. God is not more Emmanuel in Jerusalem than what God is Emmanuel in Japan. Isten nem jobban Immanuel Jeruzsálemben, mint amennyire Immanuel Japán számára. In Acts chapter 17, we find Paul speaking to some Greek philosophers. Az apostolok cselekedetének 17. részében tudjuk, amikor beszél a görög filozófusokhoz az apostol. And Paul walked through the city and saw all their different shrines and altars. És ahogy keresztül sétált, ugye a városon látta különböző szobrokat, különböző oltárokat. They were very artistic in trying to give expression to their idea of what God could be pleased with. Amelyek nagyszerű kifejező eszközei voltak annak, hogy hogyan képzelték el az isteneket, és miképpen próbálták az isteneket így igazából megelégíteni. And then Paul found another altar that they also built to the unknown God. És akkor talált Pál egy olyan oltárt, ami az ismeretlen Istennek volt szentelve. And immediately Paul had a connection with him. És valahogy Paul azonnal egy összebarátkozást, egy vonzást talált ezzel kapcsolatban. You could imagine Paul would come, you know, into this new city of Greece. Képzeljük el, ahogy Paul bejön Görögországnak ebbe az új városába. Thinking maybe I must promote the Christian doctrine. Azon tűnő, hogy igen, talán nekem a keresztény elveket kéne hirdetni. So he would very humbly say, excuse me, but you know, maybe I can also add to my ideas of what God could be like. És akkor talán így képzelt, hogy igen, bocsánatot kérek, de talán nekem az én elképzelésemet kéne Istenre hirdetni. I want to introduce another altar called the Christian altar. És szeretnék egy új oltárt bevezetni, ami a keresztények oltára. You see, Jesus did not come to planet Earth to start the Christian religion. Lássuk be, Jézus nem azért jött a földre, hogy a keresztény vallást elkezdje itt a földön. Jesus did not come to compete with Buddha, Muhammad and Moses. Jézus nem azért jött el a világba, hogy Buddhával, Mohameddel vagy Mózessel versenyre keljen. He did not come as a politician trying to win some votes for Jesus. Nem úgy jött, mint egy politikus, aki szavazatokat akarna nyerni Jézus számára. He came with a far greater purpose. Sokkal nagyobb tervvel, sokkal nagyobb elképzeléssel jött. He came to reveal something that we have forgotten. Valami olyasmit akart számunkra megmutatni, amit elfelejtettünk. The image and the likeness of an invisible God. Az, hogy milyen a láthatatlan Isten képvisége, milyen ő maga valójában. Made visible in human life. És ezáltal láthatóvá tette őt az emberiség számára. Not visible in man's
dreams and imagination, nem az emberi álmodozás számára, vagy az emberi gondolatok számára, but visible in human life. hanem az emberi élet számára. And Jesus did not come as a new example for man. Nem azért jött, hogy újabb példát adjon ember számára, He came as the original blueprint of our design. hanem úgy jött, mint az eredeti lenyomata annak, amilyennek mi nekünk kell lenni. The only life that God had in mind when God said, let us make man in our image and in our likeness. Úgy jött, mint az eredeti élet, amit Isten teremtett, hogy meglássuk azt, hogy milyen, amikor valójában mi nekünk lennünk kellene. That same accurate image and likeness was revealed again in human form in Christ Jesus. A pontos és a teljesen pontos formája jött el Jézus Krisztusban az életnek. So what Jesus came to reveal, Tehát amiért Jézus jött, hogy megmutassa, he also redeemed. ugyancsak azt meg is váltotta. Otherwise he would just be a new presence on the market of religion and philosophy. Máskülönben ez csak egy új darab lenne a filozófiáknak és az elképzelésnek a piacán. Just another altar that we've built to say, now this is the Christian altar. Amit lehetne úgy hívnunk, mint az új oltár, amit úgy hívhatunk, hogy a keresztények új So oltár. like in the football world, we could choose our favorite team. Mint ahogy a fociban is választhatnánk ugye a kedvenc csapatot. Barcelona or Bafana, you Barcelona choose vagy a team. másik foci csapatot lehet választani. Jesus did not come to choose a few supporters for his Jézus ideas. nem azért jött, hogy egy néhány támogatót vagy szurkolót nyerjen az ő ötletei számára. He is the creator God of the universe revealed in human form. Hanem ő az a valaki, akit maga az univerzum alkotója formált és mutatott meg emberi formában. Not as in a new set of rules, Nem egy doboznyi, új csokornyi szabályt hozott, not as in a display window. nem az, hogy ezt megmutassa egy kirakatban. Paul says, as in a mirror. Azt mondja Paul, hogy úgy, mint egy tükör. Now we need to understand that the Bible consists of two parts. Fontos, hogy megértsük, hogy a Biblia két részből áll. The first part I call the display window. Az első részét hívom úgy, mint a kirakat. You know, when you go to town and you do some window shopping there in Budapest or in Ha járjátok a várost, akkor esetleg kirakatot nézegethettek. and you see beautiful things in their shop. És csodálatos dolgokat láthatok a kirakatban. You see a beautiful jacket, you think, Nagyszerű I can imagine that jacket on me. vagy nagyszerű zakát. Or those shoes. Elképzeltek, hogy ez jól állna rajtatok, vagy esetleg egy cipőt kinéztek így magatoknak. I bought these shoes and this jacket the day before I left Cape Town. Ezt a cipőt és ezt a kabátot egy nappal azelőtt Normally wear jackets, but városban elindult ide a I went to some very fancy churches during this tour. és nem szokott ilyet forrani, mivel nagyon előkelő gyülekezetek. At some churches I even had to borrow a tie from the pastor. Járt olyan gyülekezetbe, és ahol fel kellett venni, hogy And then it takes me a long time to tie it properly. Then it's hanging here, then it's hanging here. hogy elég legyen a hosszúság, ne ide lógjon, I'm distracting you now, sorry. Na most elnézést kér, amiatt, hogy The point I want to make is when I buy some shoes, when I buy shoes, amikor cipőt veszek, I want to make sure it's my size. akkor azért meg akarok győződni arra, hogy ez az én megfelelő. Because I don't want to buy very nice shoes, Nem a legjobb cipőt akarom but they're two sizes too small. megvenni, ami két számmal kisebb. Imagine walking with shoes that are too small. Képzeljétek el, But they look very nice, but they're so uncomfortable. két számmal kisebb a nálam. Hát az lehet, hogy nagyon jól néz ki, de nem lesz kényelmes. I want us to understand that when God revealed himself De szeretném, ha megértenek, amikor Isten kinyilatkozott önmagát in human form, emberi formában, God created capacity for himself in human form. akkor egy kapacitás is teremtett ahhoz, hogy az emberi formában lehessen. Not for a small percentage of God, Nem csak egy kis százalékát Istennek, but for his fullness. hanem a teljességét is. The heavens cannot measure God. Tehát a mennyek sem tudja igazából megmérni Isten We nagyságát. cannot measure God with light years of Nem tudjuk distance. Isten nagyságát megmérni még a fényévekkel sem. In the same way that you cannot measure temperature with a ruler. Ugyanúgy, mint ahogy nem lehet a hőmérsékletet sem egy vonalzón mérni. I cannot measure the size of this device and its memory by comparing it to this table or this room. Nem tudom ennek a kis készüléknek a méretével, a memóriájának a méretével megmérni ennek a szobának, vagy ennek az asztalnak. It would be the wrong comparison. Ez egy rossz összehasonlítás alap lenne. If I take a chair, Széket veszek például, I say this chair is much bigger than this little device. akkor azt mondhatom, hogy ez sokkal olyan, mint ez a kis készülék. If I look at it in a certain way, yes, I can say, oh, the chair is bigger than that. Ha bizonyos értelemben ránézek, akkor mondhatom azt, hogy igen, a szék nagyobb, mint ő.
készült. But we understand in technology there are gigabytes and De a terabytes. technológiából megértettük azt, hogy vannak And megapixels. And suddenly our minds are changed és rögtön megváltozik a gondolkodásunk, to think differently of size. mert akkor már másképpen tekintünk a méretre. And in that context it's become so wonderful to realize that we are God's invention. És ebben az értelemben olyan nagyszerű felismerni azt, hogy mi Istennek a feltalálása, kitalálásai vagyunk. We are God's size. Isten méretűek. He does not feel uncomfortable squeezing into your brain. És nem érzi magát igazából kényelmetlenül, hogy belemászik az agyatokba. He designed you for himself. Hanem úgy tervezett meg maga számára bennünket. He had nothing more in mind Nem volt semmi más az elméjében, but to reveal himself. csak az, hogy kinyilatkoztathassa magát. Not to hide somewhere, Nem, hogy elbújjon valahol, but to reveal himself hanem, hogy megmutassa magát. in human life. Az életi That's what Jesus came to do. Ezért jött el Jézus. He came to reveal himself Azért jött, hogy megmutatkozzon in human life az emberi életformájában. throughout the Old Testament. Az egész Ószövetségen keresztül, We are doing window shopping. ami ugye olyan, mint amikor We are kirakatjuk, looking at this promise, megnézzük ezt a bizonyos ígéretet, and the ingredients of this promise is wonderful news. és ennek az összetevője, ennek az ígéretnek egy csodálatos üzenet. Because every ingredient in that promise reveals that what Adam lost, Mert az üzenetnek minden egyes összetevője azt bontja ki, hogy mi az, amit Ádám elveszített. God has redeemed again. Isten aztán újra visszaszerezte, megváltotta ezt. Now remember when we speak about tenses, Na most emlékezzünk, amikor is igeidőkről beszélünk. in any language it can be very confusing. Bármiféle nyelvben ugye ez összezavaró lehet. When you learn a new language, Amikor egy új nyelvet kezdünk el tanulni, to make sure that you've got your tenses right. akkor legyél meggyőződve arról, hogy az igeidőket rendezett és rendezett. Because tenses are very time sensitive. They are time Rendszeresen related. tanulod meg, mert az igeidők azok nagyon időfüggőek, időérzékek. But when God speaks from eternity, Amikor az Isten az örökké valóság szempontjából beszél, He speaks from a different context of time. akkor különböző módon, másféle kontextusban értendő az idő. So God speaks a language called faith, Tehát amikor Isten olyan nyelvet használ, mint például a hit, where He calls things which are not yet visible as though they were. akkor ugye úgy beszél a dolgokról, amik még nem láthatóak, mintha azok már megtörténtek volna. So this can be very confusing to the natural Hát mind. ez nagyon zavaró, összezavaró lehet az emberi természetes elme számára. I mean, Jesus would say things like, before Abraham was, I am. Például egy ilyen, amikor Jézus azt mondja, hogy mielőtt Ábrahám volt, én már vagyok. You see, to understand God's mind, Hogy megértessük Istennek az elméjét, we need to understand that God is in His rest. meg kell azt érteni, hogy Isten nyugalomban van. Why did God enter into His rest? Miért is helyezte magát Isten ebbe a nyugalomba? Was God feeling very tired, after 6 days of creation? Vajon azért, mert 6 nap után olyan fáradtnak érezte That magát, amikor even- megteremtette a világot, Even God now needs a little bit of a break. és talán most éppen pihenés van szüksége? No, He rests because He's satisfied. Nem, azért van nyugalomban, mert elégedett. What He wanted to reveal, He revealed. Amit ki akar nyilatkoztatni, azt nyilatkoztatta. Now, God's rest is not at risk. Az ő nyugalma az nem egy rizikós dolog. Because when you look at Adam's life, Amikor Ádám életére tekintünk, we think it's a disaster. akkor azt gondolhatjuk, hogy ez egy katasztrófa. God has done something wrong by creating man. Mert azt gondolhatnánk, hogy Isten valami rosszat cselekedett az, hogy megteremtett az ember. Why did God rest? Akkor miért nyugszik most meg, és miért pihen? Because God's rest is not in Adam. Mert az ő nyugodalma nem Ádámban nyugszik, God's rest is in Christ, hanem Jézus Krisztusban. who was slain before the foundation of the earth. Akit még azelőtt, hogy megteremtetett a föld, feláldozta. The Lamb of God Az Isten báránya was slain before the foundation of the már earth. a föld megalapozása előtt fel lett áldozva. If we can understand Ha ezt meg tudnánk érteni, that God knew us hogy Isten már ismert minket, before He formed us in our mother's womb, még azelőtt, hogy megformáltattunk az anyánk méhében. it is not our brief history on planet Earth that introduces us to God. Tehát nem ez a rövid történet, amit a Földön töltünk, az az időszak, ami minket bemutat Istennek. God says to Jeremiah, I knew you before I formed you in your mother's Hisz womb. azt mondja Jeremiásnak, hogy ismertelek már, mielőtt megformáltatta anyádnak a méhében. And in 1 Corinthians 13, when Paul speaks about the Old Testament and the New Testament, 1 Korintus 13-ban, amikor a Pál az
és az új szövetségről He beszél. says, under the Old Testament we were like little babies, like children. Azt mondja nekünk, hogy az Old Szövetségben olyanok voltunk, mint a kisgyermek. You know, it's like mint a baby. when the baby's breastfeeding, Tudod, amikor a gyermeket a and csecsemőt the eyes are szoktatják, still dim and it recognizes the mother's face, szemei nem látnak még tisztán, de talán édesanyja arcát but felismerik. it's hazy. De ez még nem egészen világos He és says, éles számára. when I was a child, I reasoned like a child. És azt mondja, amikor gyermek voltam, úgy gondolkodtam, mint gyermek. But when I became a man, I put away childish De amikor things. felnőtté váltam és ember lettem, akkor félretettem ezeket a gyermeki gondolatokat. Now we will know, even as we have always been known. És akkor már úgy leszünk ismertek, mint amikor mindig ismertek voltunk. In Christ, Tehát Isten eljött Krisztusban, to introduce us to ourselves again. hogy ismét bemutasson magunkat önmagunk számára, önmagunknak. Because He found us in Christ before He lost us in Adam. Mert ő megtalált bennünket Krisztusban, mert előtte elveszített bennünket Ádámban. Can you say that again? Mielőtt elveszített minket Ádámban. God found you in Christ before He lost you in Adam. Isten már megtalált téged Krisztusban, mielőtt elveszített téged Ádámban. So if we were doing window shopping under the Old Testament, Tehát, hogyha ezt a kirakat nézegetést folytatnánk az Ószövetségen keresztül, what are we doing when we read the New Testament? akkor mi történik, mit teszünk, amikor az Új Szövetséghez érünk? We are no longer chasing shadows. Akkor már többé nem árnyékokat kergetünk. My friend told me that he used to wait for his father coming back from work in the afternoon. Barátom mesélte, hogy szokta édesapját várni, amikor When he was a little munkából boy. esténként, kisfiúként. And then the sun was setting in the west. Nyugaton ugye látta a napnyugtát. And he knows that if he hides behind the wall, he can see his father's shadow. És tudta, hogy ha elbújik a fal mögött, akkor édesapjának az And his father comes walking back from the car. És az apuka jött vissza az autóból. And then he was so excited to see the shadow. Akkor olyan izgatott volt, hogy látta az apja árnyékát. But he won't jump on the shadow. De rá akart ugrani az árnyékra. He knows his father is coming now. Mert tudta, hogy az apja érkezik most. So when the shadow comes by, he grabs his father to surprise him. És akkor, amikor jött az árnyék, tudta, hogy elkaphatja, megölheti az édesapját. The Old Testament is a shadow Tehát az Ószövetség az egy ilyen árnyék. of what God has fulfilled in Christ. Arról, hogy mi az, amit Isten Jézusban beteljesített. Jesus Christ gives definition to Moses, to the Psalms, to the prophets. Jézus az, ami igazából definiálja, hogy mit kell értenünk Mózes alatt, a Zsoltárok alatt és a proféták alatt. The Bible is the most dangerous book in the world. A Biblia a legveszélyesebb könyv az egész világon. It has divided and confused more people than any other book. Mert minden más könyvnél több embert osztott meg, és zavarodott. Because there's only one code. Mert csak egyféle módon lehet megfejteni. And the code of the Bible És a kód a Bibliához is the revelation of Jesus Christ. Jézus Krisztusban szerzett megvilágosodás. The whole book is about one person. Mert az egész könyv csak egy személyről szól. His name is És Jesus. őt Jézus Krisztusnak hívják. But you know why it's good news for mankind? Tudjátok, miért jó hír ez az ember számára? Why is it good news of great joy? Miért van ebben egy hatalmas öröm? Because all of Jesus is about you. Mert minden, ami Jézusról szól, az róla He szól. has come to reveal man. Azért jött, hogy megmutassa ezt az embernek. He did not come to just start the Christian calendar Nem azért jött, hogy a keresztény naptár elinduljon, so that we can have great historic memories. hogy nagyszerű történelmi emlékeink legyenek, He came to divide human history hanem azért jött, hogy elválassza az emberi történelmet before az előtt and és after. az utánra. We are living in the after. De mi most az utánban élünk. We are living in the result of his death. Abban élünk, amit az ő halála eredményezett. We are living today as the testimony of the resurrection. Mi ma úgy élünk, mint bizonyítékai az ő feltámadásának. I was preaching in a church in Karlsruhe, Germany, a few weeks ago. Karlsruhében, Németországban prédikáltam pár héttel ezelőtt. Very beautiful building. Nagyon csodálatos épület. And the pastor is very skilled with technology. És ez az lelkipásztor nagyon ügyes a technológiai felhasználásban. I remember when he visited me in Hermanus, Emlékszem, amikor meglátogatott engem he Hermanusban. showed me on his cell phone Megmutatta a mobilján, that he can change the lighting in his church in Germany from Hermanus. tudja megválni. Krisztus kezdődik. Hey? Krisztus kezdődik. Yeah. Meg tudja csinálni a mobiltelefonján azt, hogy beállítja a különböző megvilágításokat.
and they can change the temperature. És még a mobilon keresztül a hőmérsékletet tudja állítani. When I tell this to some of the pastors in Africa, they think I'm talking magic, witchcraft. Afrikában néhány pásztornak ezt elmesélem, akkor ők azt gondolják, hogy valami mágiáról vagy valami boszorkányságról mesélek. But when I preached there, I said to the congregation, I said, you know, sometimes we wonder, why did God not delay everything by 2000 years? De amikor ott prédikáltam, azt mondtam a kongregációnak, az együtt lévő embereknek, hogy miért tűnődhetünk az, hogy nyilatkoztatott ki Isten valamit 2000 évvel később. Imagine the birth of Jesus Christ was delayed so that we can capture it with high definition cameras. Képzeljük el, hogy tehát 2000 évvel elnyújtották Jézus születését, azért, hogy már a technológiával le tudjuk ezt fényképezni, a születését meg tudjuk örökíteni. We have the technology now. Mert most már van rá megfelelő technológia. I mean, the guys Jesus chose as his followers, they were illiterate. De gondoljuk, hogy azokat az embereket, akiket Jézus választott, azok még olvasni sem tudtak, írásulatot. I'm sometimes surprised that Jesus didn't go to Jerusalem University to choose his disciples. Csodálkozom azon, hogy Jézus miért nem ment a Jeruzsálemi Egyetemre, hogy onnan választom magának. He goes to these fishermen, they didn't have time to read and write, because they were fishing at night. Választotta, akik halászok voltak, akik még meg sem tudtak. And sleeping during the day. Nem volt időjük rá. És aztán éjjel halásztak, napon meg aludt. So why did God not wait for 2000 years? Miért nem várt Isten 2000 évet? So that you can capture him with technology. Hogy a technológiával le tudjuk fényképezni, meg tudjuk örökíteni. Imagine how much money we could make to get the television rights. Pénzt lehetne csinálni ebből a tévéjogokból. On just Jesus' parables. Csak azon, hogy Jézusnak a példabeszédeit veszünk. And on his miracles. És aztán meg jönnek a csodák. On the crucifixion. Aztán a végén a keresztefesztés. The resurrection. Aztán a feltámadás. Capturing them full. Mindezt felvenni és megörökíteni. You know why God didn't wait? Tudod, miért nem lát Isten? Because technology Mert a technológia can never match you. soha nem tud veled azonos szintre kerülni. No technology that will still be invented in the far future can match one individual life. A technológia, amit valaha is a jövőben ki fognak találni, soha nem fog felérni egyetlen egy ember életet. Because even if you're watching this in 3D, képzeljük el, még ha csak 3D-ben is látunk dolgokat, akkor is egy távolság van. God came in Christ to cancel distance. Isten azért jötte Krisztus, hogy eltörölje ezt a távolságot. He removed every definition of distance. Minden definíciát a távolságnak eltörölte. He built a highway in the wilderness. Hanem a vadonba építette egy autópályát. Every high place minden was brought low. Le lett. In one moment. In one moment. Every valley was filled up. Minden egyes völgy fel lett töltve. Every crooked place was made straight. Minden zavaros kacskarik. Even the rough places was made smooth. Még a leggöröngyösebb is el lett egyenesítve. Mankind has no excuse to feel separated from God. Tehát az emberiségnek nincsen többé kifogása arra, hogy Istentől elvegyen. Remember, we're not talking window shopping here. Ne felejtsük el, most már nem az ablak kilaknak nézegetésről beszélünk. We're not talking the clumsy efforts of religion to try and get closer to someone than God. Nem a vallásosságnak a erőfeszítéséről beszélünk, hogy elérjünk és elképzeljük Istent. We're talking what God has done in Christ. Arról beszélünk, hogy mit tett Isten Krisztusban. The power of the gospel, hogy az evangélium ereje, is found in the revelation of what God did right. Abban találtatik, hogy mit tett Isten pontosan. It's not the revelation of what Adam did wrong. Nem arról szól, hogy mit tett rosszul Ádám, but what God did right. hanem arról, hogy mit tett Isten helyesen. And Paul says in Romans 1:17, it is from faith to faith. Pál a római levél 1:17-ben azt mondja, hogy hitről hitre. Faith does not begin with me. It's not my faith that persuades God. Nem az én hitem az, amely meggyőz Isten. It's God's faith that persuades me. Isten hite az, amely meggyőz engem. Because man believes many things. Mert az ember sokféle dolgokban hisz. But there's only one faith. De csak egy hit van. It's what God believes. Amit Isten hisz. So it's a download of faith. Tehát ez igazából a hitnek a letöltése. Because we are the God kind. Mert mi vagyunk az Isten szerűség, vagy Isten szerűség. We are designed by God. Isten által tervezettek. We are made with an appetite for His word. Tehát igazából az ő szava szerint teremthetünk. With the capacity for His word. So you don't need to tonight just try and concentrate and remember everything I say with your head. Nem kell neked most koncentrálni, hogy mindent megértsél és elrakálsz a fejedbe. Because your spirit being is created to absorb the fullness of Christ. Mert a te szellemi lényed arra lett teremtette, hogy fel tud fogni a teljességet. To hear the voice of your true freedom. Hogy meghalljátok a hangját a ti valós szabadságotoknak.
So in Christ Jesus, God has come to display the mirror of our original design. Tehát Isten Jézus Krisztusban az emberi valós tervezést mutatja meg, mint tükörben megláthatjuk. Do you remember the story of the ugly duckling? Emlékeztek a rút kiskacsa történetére? What was wrong with the ugly duckling? Mi volt ezzel a kiskacsával a baj? There was nothing wrong with it. Semmi nem volt vele It rossz. was just thinking wrong. Ő neki csak a gondolkodással volt baj. That's why the word repentance Ezért az a szó, ami a megbánás, is the Greek word. It's two Greek words. Meta means together with, Ez két szóból összetett szóvá lett, görög szó, meta. and the word nous, which means speaks of mind. Nos, ugye, ami pedig az elméről szól. Meta means together with, Tehát az együttet jelenti, and nous means mind. és a nos pedig a mind, az elmét jelenti. Now, together with whose mind? Tehát együtt kinek az elméje? Remember in Isaiah 55, Ézaiás 55-re emlékezünk, God says, "My thoughts are not your thoughts. amikor azt olvashatjuk, hogy az én gondolataim nem a ti gondolatokról. Therefore, your ways are not my ways." És ezért az én útjaim nem a ti útjaitok. And then it gets worse. Aztán rosszabb a helyzet. He says, "As the heavens are higher than the earth, Amennyivel magasabbak a mennyek a földön, so are my thoughts higher than your thoughts, magasabbak az én gondolataim a and my ways higher than your ways." az én útjaim magasabbak a tieiteknél. So often we stop reading there. Aztán ott meg is állunk az olvasásban. We think, God is very far away, Azt gondoljuk, hogy Isten nagyon and it's messze van, impossible to és understand. teljesen lehetetlen megérteni. And sometimes people will preach at a funeral, Aztán néha, amikor valaki prédikálnak egy and templomban, they will use that verse. akkor fogják, illetve idézik ezt az igét. God's ways are higher than our És azt ways. mondják, hogy Isten útjai nagyobbak, mint a mi útjaink. God's